Szevasztok, én Dani vagyok, kezdő streamer és újrakezdő videós. Hát akkor srácok, az van, ez a videó arról fog szólni, hogy magamról beszélek egy kicsit, illetve utazni fogunk, nem máshova, mint Athénba, egyenesen Görögországba fogunk utazni. Jövő hét csütörtökön, a dátum az majd valahol itt lesz, nem tudom hol. Barátnőmmel, barátnőm barátnőjével és a barátnőm barátnőjének a párjával 4-en fogunk menni Athénba. Rólam annyit érdemes tudni, srácok, 21 vagyok, a végzettségem az villanyszerelő, de ugyanakkor érdekel a fotózás, a videózás, illetve szeretem ezeket is csinálni, szeretek fotózni, videózni. Lehet látni fogtok majd, bevágok ide egy-kettő képet, hogy lássátok, miről van szó. Ezeket a fotókat mindén csináltam, meg szerkesztve vannak, mert hogy a nyers fotók meg vannak csinálva jó fotókká, értitek? Igen, szeretek fotózni, videózni, a videóvágást is szeretem. Ugye említettem, hogy nekem volt egy YouTube csatornám, én régen BMX-eztem, és az a helyzet, hogy abba hagytam ugye a BMX-et is, meg a videózást is. A videózást azért ugye, mert letöltöttem egy vírust, az a vírus meg igénybe vette a YouTube fiókomat, úgyhogy emiatt a YouTube-ozást abba hagytam, úgyhogy maradt a BMX meg igazából úgy ihlet hiányába nem folytatódott. Tervben van, hogy hobbi szinten azt csinálni, de teljesen más dolog érdekel már az a helyzet, meg ugye táppénz van már, meg ilyenek, úgyhogy egy kicsit necces. Igazából így röviden, tömören ennyi, és akkor most térjünk át Athénba. 4-en fogunk elutazni Athénba repülővel, Pestről fogunk indulni. Jövő egy csütörtökön, és nem csütörtökön, pénteken fogunk indulni, ugyanis mi csütörtökön megyünk Pestre, ott beverünk egy kis bombamarhát, körbenézünk a városba, aztán megyünk a szállásra lepihenni, ugyanis 4-re a repülőtéren szeretnénk lenni. 6-kor indul a repülő innen Budapestről, én örülök neki, mármint annak örülök, hogy együtt elmegyünk Athénba. És ezért lesz izgalmas számomra, mert nem utaztam még úgy nagyon máshova, meg megint repülőre ülhetek, ezt is nagyon várom. Az utazás, azt szeretem, főleg, hogy olyan helyek, amiket én még soha nem láttam, csak így telefonról, pohár magasságból. És igazából a csatorna is nagyjából erről fog szólni. Akartam is mondani, hogy a csatorna az utazásokról fog szólni, illetve hát egy héten egyszer szeretnék feltölteni videót nektek, meg igazából valamit meg szeretnék örökíteni úgy az életemből. Ilyen formában is, nyilván. Úgyhogy igen, ezen a csatornán utazós, beszélgetős, meg néha egy-két hülyeséget meg tudtok itt nézni a csatornán. Jó lesz, ezt megígérhetem. 8 óra körül már ott vagyunk Athénba. Körülnézünk, jól érezzük magunkat, 2 teljes napot leszünk ott, tehát odaérünk pénteken ott alszunk, szombaton is még ott vagyunk, de szombaton este 10-kor indul vissza Pestre a repülő. Éjfél után valamivel fogunk beérni Pestre, és ott is még alszunk egyet. Ja. Hülyüljünk, butuljunk, meg utazzunk együtt. Én megígérem, hogy ez jó lesz. Mindent megpróbálok megörökíteni. Dolgokat fogok majd nyilván mondani, viszont nem ott Athénba, hanem itt. Nincsen, vagyis van mikrofon a kamerán, de az igazából ilyen hulladék, amit most hallhattok. Úgyhogy egyelőre azt a mikrofont így nagyon nem használnám. Mindegy, megpróbálom kiküszöbölni. Srácok, csütörtökön bejelentkezek. Most szombat van, első 11-e, csütörtökön bejelentkezünk, nem bejelentkezek, hanem bejelentkezünk. Addigra már plusz 3 ember lesz a stábba, úgymond. Intézzük a dolgokat. Úgyhogy ennyi. Csütörtökön a srácok. Szevasztok! Újra itt vagyunk. Hát 4 nappal ezelőtt vettem fel a videót. Arról van szó, hogy
bejelentkezek egy kicsit, ugyanis történtek dolgok, amíg nem voltam kamera közelbe. Arról van szó, gyerekek, hogy holnap megyünk Athénba, ugye? Ugye Pesten nekem lesz egy kis dolgom előtte, mégpedig, hogy veszek egy MacBookot. A másik az, amit még el szeretnék mondani, hogy egy kicsit beszélgessünk erről a repülőzésről. Szeretnék egy kicsit információt átadni nektek. Nem is információt átadok nektek, jó? Mi az, amire figyeljetek, hogyha repültök, illetve mi az, ami fog kelleni nektek egy repülőútra. Tehát, az első dolog, amit vinnetek kell, az természetesen nem a nózi. Az első dolog, ami jó, hogyha nálatok van a repülőtéren, az egy üres fél literes palack, ugyanis a repülőtéren, legalábbis a 2B terminálon fel tudod tölteni a palackodat jéghideg vízzel. Az üdítő mindenképp fog nektek kelleni az útra, nem sokára indulunk. Az első megállóhely Pest, ugyanis Pestre megyünk. Ott eltöltünk egy éjszakát, 2-kor felkelünk, 4 óra körül ott szeretnénk már lenni a repülőtéren. Eddig passon. 6-kor indul a repülő, magyar idő szerint 8 óra 5-re odaérünk Athénba. És a többi majd kiderül. Annyit el tudok nektek mondani, megyünk a Sephorába, majd Athénba, megyünk a Sephorába, ilyen csajos progi egyébként, semmi extra, megnézzük elvileg a Fellegvárat, meg hűlünk, iszunk ott is, stb. Kíváncsi leszek, milyen lesz, remélem ti is kíváncsiak vagytok. Megpróbáltam nagyjából így, tényleg nagyjából elmondani, mi az, ami kellhet egy repülőútra. Ezekre mindenki figyeljetek, és ezzel megmenthetitek az életeteket, úgymond. Legalábbis a vizes palackkal mindenképp. Szóval srácok, holnap Pest. Jó lesz. Elintézzük a dolgokat, stb. Aztán Athén. Let's go! Szóval megjöttünk Pestre. Át a Budapest. Yes. Rottyog a piros marbi. Úgy siet mindenki mindenhol, hogy az, ami hihetetlen. Hihetetlen hát. Nyugalom, gyerekek. Lounge Jambiter. Final round. Szevasztok, itt vagyunk Pesten. Nem tudom, mit láttatok az előző képfelvételekből. Ide értünk Pestre, most már este van, azt is megmondom hány óra, 16 óra 51. Túlestünk a MacBook vásárláson is, már a szállást is befoglaltuk. Most a terv, ugye van egy szülinaposunk is, akit holnap megünneplünk, hajnali 2-kor, mikor kelünk, mert ugye megyünk a vasútra. És igazából most elmegyünk először az Alzába, itt a Blahán van a Blaha Square, itt a Blahán van egy alza, oda megyünk megvásárolni az USB hubot, vagy hubot, mert kelleni fog ugye a Machez, illetve megyünk még nasikat venni hogy is mondjam, és nem nasit, tortát megyünk még vásárolni a Nasztinak. Egy ilyen torta, nem? Azt veszünk? Vagy fánk? Ja, tortát vagy fánkot veszünk, mert ezzel lepjük meg a Nasztit. Ezzel fogjuk meglepni a Nasztit, úgyhogy szerintem gyertek! Sziasztok! Ez itt Vámos Anasztázia vlog. És ez a kislány hova megy? Athénba. Miért megy Athénba? Szülinapom lesz. Szülinapod lesz? És hány éves leszel? 22. Igen? Akkor boldog szülinapot, Nasztó! Csajos! Véncsibe már az öreg. Az igen.
És most elvaszítgatom. Fuck money, bitch, a legend never dies. 10 toes, I ain't never switching sides. In mode, I got petty on my mind. Heard them say they real, you a motherfucking lie. 10-4, fuck a man single time. Fuck a man single time, that's a 10-4, fuck a man single time. Fuck a man single time. No sleep, I ain't never seen my eyelids work too much, tryna find out where the time went. I ain't in the new trends of the hype shit. Everybody biting my style, suck on my dick. Szóval szevasztok, visszatértünk Sopronba. Sikeresen. Mikor jöttünk vissza Sopronba? Vasárnap visszajöttünk Sopronba. Visszaértünk vasárnap Sopronba. Úgyhogy én most összekezném is az utazást. Atén Görögország fővárosa, és sajnos ez volt az egyik gond, amire később kitérek. A közlekedés borzalmas, viszont cserébe az utak borzalmasak, félig meddig. Élveztük mindannyian az ott töltött időt. Atén egy nagy város, ugye Görögország fővárosa, sok lehetőséggel és élménnyel, amit mi is kipróbálhattunk volna, de az első hatalmas gond, vagy probléma, amit mi elkövettünk az egész utazás során, az az, hogy alvás nélkül mentünk ki a repülőtérre. Igen, szemernyit se aludtunk. A szállás, amit lefoglaltunk csütörtökre Budapesten, az nagyon jó volt részemről. Az ágy az pihepuha volt, és nagyon sajnálom, hogy emiatt nem tudtunk ugye aludni Esztivel az ágyba, pedig olyan lett volna, mint egy tavaszi délutánon a naplementébe aludni. Nagyon jó lett volna, tényleg borzalmasan jó volt az ágy. Szóval a repülőtéren megpróbáltunk aludni a hideg járólapon, volt 4 óránk erre, ugye éjfélkor már kint voltunk a repülőtéren körülbelül, és 4-kor tudtunk csak a biztonsági kapun átmenni. Hát ebből a 4 óra semmittevésből sikerült másfelet hasznos alvással tölteni, sajnos hideg volt a járólap, és az is probléma volt, hogy kemény volt a járólap, magáért értetődő, ugye. Aztán felszálltunk a gépre, ugye mindenki nyűgös volt, fáradt meg durcás. Ott is megpróbáltunk aludni, mire Athénba érjünk, ne legyünk annyira nyűgösek, fáradtak és durcásak. Hát sikerült a 2 óra útból itt is másfelet eltölteni, viszont attól függetlenül ugyanúgy fáradtak voltunk, vagy én legalábbis fáradt voltam. Béreltünk egy autót a Europcar-tól, egészen másnap este 8-ig. Ez 300 euróból meg is volt, ugye valamennyit vissza is kapott a Janó, mert ő bérelte az autót. Aztán bevettük a várost, vagyis csak annyira, hogy a szállásig eljussunk, ugyanis sikerült megoldani azt a problémát, hogy ne délután 3-kor menjünk a szállásra, hanem délután 3 helyett, délelőtt már úgy ott tudjunk lenni a szálláson, ugye mindenki fáradt volt. Megbeszéltük, hogy mindenki alszik délután 2-ig, ugye 11-kor már ott voltunk a szálláson, és akkor le is feküdtünk aludni, de a délután 2-ből lett este 6, este 7. Ezután megpróbáltunk erőt venni magunkon, elmentünk ennivalóért, mindenki éhes volt, meg nyilván ki akartuk próbálni a giroszt. Aztán el kellett menni nekem tere átvenni, sajnálatos módon nem volt innyés, aki azt szereti, az átérző milyen, hogyha más szív. Illetve elmentünk még megnézni egy kikötőt, nagyon sok hajó volt, egyébként szép volt a táj, csak nyilván sötét volt, ez volt az egyik problémám. Utána átmentünk egy másik tengerpartra, azt is megnéztük, én meg felszólaltam, hogy sajnos az a baj, hogy sötét van. De ennek ellenére így is láttunk egyébként elég érdekes dolgokat, mint mondjuk tábortüzet a tengerparton, ahol révzene szólt, nem? Ja, ahol révzene szólt, és pattogtak a görög srácok. Az első dolog, ami számomra fura volt és érdekes, hogy ott Athénba láttam mandarin és citromfákat. Fura volt a látvány. Nyilván éretlenek voltak, még véletlenül se tudjam őket megkóstolni. Nyilván. Aztán visszatértünk a szállásra, hajnali 3-ig videót vágtam, vagyis próbáltam, amennyire jutottam. Másnap 11-kor elhagytuk a szállást, elmentünk a városba, és megnéztük a sétáló utcát. Nagyon sok program volt ott, mármint olyan szinten, hogy utcai zenészek voltak ott,
kisebb korosztály, nagyobb korosztály, szóló és squad. A csajoknak ugye, mint mondtam, a Sephora volt az egyik fő program, mi addig a Janóval benéztünk a GD Sportsba, ő ott magának vett egy lépőt, utána körülnéztünk még ott a sétáló utcába, megnéztük az egyik éttermet, ami ott van, ettünk is ott, egyébként ez egy mexikói étterem, a nevét nem tudom, de hogyha eszembe jut, akkor valahova ide kirakom. Én és a Janó ettünk ott Deadpool chimichangát, egyébként nagyon jó volt, 2 rudat adtak, tényleg full extra volt. Ezt evette egy Ranchiker ránt enchilada? Az enchiladába. A Nasty pedig hamburgert evett. Ja, nagyon érdekes volt a sétáló utcán lenni, mármint jó értelemben. És az egészet felülmúlta az, hogy találkoztunk a Miki Egérrel, akivel lehetett fotózkodni némi appanásért, hogy úgy mondjam, és cincogott is. Először, mikor a fülembe cincogott, azt hittem, hogy ilyen puszi hangot ad, de amúgy lehet úgy csinált, nem tudom. Ilyen cuppanós puszira gondoljatok egyébként. Nyilván adtunk is neki 6 eurót, nem? 3 eurót akkor. Na mindegy. Aztán még körülnéztünk, elmentünk az Zarába ruhát vásárolni, nekem muszájból kellett a Janónak, meg miért ne indokból. Én meggazdagodtam 2 nadrággal, utána benéztünk a Sneaker 10-be, Sneaker 10, hogy magyar legyek. Benéztünk oda, az Esztinek szerettünk volna venni egy cipőt, amit nagyon sok ideje nézegetett magának, sajnos az nem jött be, mert kényelmetlen volt, pedig amúgy szerintem is szép volt. Egy ilyen retro futócipőt képzeljétek el, New Balance egyébként, de sajnálatos módon kényelmetlen volt neki, úgyhogy nem neki, hanem nekem lett egy cipő vásárolva. Ott voltunk délután 3-ig körülbelül, utána útnak indultunk a Kalamaki Beachre, ez a neve Kalamaki. Körülnéztünk, csináltunk pár fotót egyébként, talán videót is, a fotók azok biztosak. És ott a parton, a Kalamaki Beachen van egy bár, azt is megnéztük, kipróbáltuk, ittunk, meg ettünk ott. Egyébként annyira nem volt nagy dur részemről. Sima margarita pizzát ettünk egyébként, mindenki pizzázott és mindenki ugyanazt tette, szerintem annyira nem volt nagy dur. Beszélgettünk, hűltünk, időt töltöttünk igazából ott, és este 6:30 körül elindultunk a repülőtérre, ugyanis aznap este 8-kor le kellett adni az autót a repülőtéren. Összegezzünk. Atén egy főváros, mint azt már mondtam. Emiatt sajnos necces a parkolóhely találása. Mi úgy jártunk, hogy a szállástól 10-15 perc sétára volt az autó, ahol le tudtuk tenni átlagosan. Úgyhogy sajnos ez így nagyon mínuszos. Szűkek az utcák, és nagyon kacskaringós, tehát vannak olyan utcák, ahol nem tudsz bemenni, tehát kerülnöd kell egy nagyot, és akkor plusz 5 percet rátesz az egész történetre. A motorosok vadul vezetnek, és ott nem ismerik az irányjelzőt. Csak úgy eléd behajtanak, például az autópályán, a városba, tök mindegy hol. Ez a mini nyaralás nagyon jó volt, élveztük, de nagyon kevés volt ez a 2 nap, és ahhoz, hogy ki lehessen élvezni, és mindent, amit te betervezel, illetve megnéznél, kipróbálnál, ahhoz minimum 5 nap kell. Ugye ez egy nagy város, nagyon sok lehetőséggel, nagyon sok élménnyel, látnivalóval, és emiatt adott, hogy 5 napra megy, ne 2-re, főleg úgy, hogy abból egy nap csak alvással ment el. Ha nem tudnátok, itt a valuta az egyébként euró, és ha tudsz angolul, akkor itt nem lesz probléma a kommunikációval, ugyanis nagyon sok helyen beszélik az angol nyelvet. 10-ből 9 helyen beszélik, volt egy hely, ahol kipróbáltunk egy giroszt, ott sajnos nem beszélte az úriemberünk az angol nyelvet, megoldottuk így is, viszont átlagosan körülbelül mindenhol beszélik, úgyhogy nem lesz probléma. Ettől függetlenül, hogy mindenki barátságos és jó fej, vannak akik közvetlenek is. Fokozottan figyeljetek az értékeitekre, főleg a sétáló utcában, ahol mi voltunk, ugyanis könnyen előfordulhat, hogy ami a zsebedben van és a tiéd, az átalakuljon múlt időbe, és az emberünkkel együtt eltűnjön. És akkor elérkeztünk a végszóhoz, srácok. Élveztük az utazást, és megpróbáltam mindent, amit csak tudtam megmutatni. Tudom, hogy nem összeszedett a videó eleje,
igyekszem legközelebb jobbat csinálni, hogy élvezhetőbb tartalmat nyújtsak nektek. Köszönöm, hogy velünk tartottatok, ha valamennyire is tetszett, kérlek jelezd egy lájkkal, és iratkozz fel, ezzel is segítesz nekem abba, hogy a remény megmaradjon. Bízom benne, hogy van itt helyem, és hogy tudok nektek kellemes tartalmakat gyártani. Találkozunk a következő videóban, addig is vigyázzatok magatokra. Utóirat, jövök nektek még egy mit vigyetek repülőútra videóval. Csá!